Idősebb srácok, mit mondanátok a fiatalabb srácoknak? 18 éves voltam, és épp elkezdtem az egyetemet. A kollégiumban laktam, és a szobatársam egy 21 éves srác volt, aki nemrég szerelt le a katonasságtól. Tényleg jó fej volt, és remekül kijöttünk egymással. Egyszer, amikor mindketten a szobánkban tanultunk, hívást kapott a barátnőjétől. Elkezdtek veszekedni, és látszott, hogy nagyon fel volt zaklatva. Próbálta tartani magát, de nyilvánvaló volt, hogy nehezen megy neki. Miután letetett, csak ült pár percig, és a falat bámulta. Nem tudtam, mit mondjak, ezért csak csendben ültem mellette. Egy idő után felém fordult, és azt mondta: a katonaságnál megtanították, hogyan kezeljük a stresszt. Azt mondták, ha túlterheltnek érzed magad, vegyél egy mély levegőt és számolj el 10-ig. Hülyén hangzik, de tényleg működik. Bólintottam, igazából nem tudtam, mit mondani. Aztán hozzátette: de néha csak ütnöd kell valamit. Felállt, odament a falhoz és beleütött egyet. Aztán visszaült és azt mondta: látod, most már jobban érzem magam. Ledöbbentem, de nem bírtam ki, hogy ne nevessek. Pár órán keresztül beszélgetünk az életről, a kapcsolatok nehézségeiről és a stressz kezeléséről. Aznap este megtanultam, hogy néha csak ki kell engedni a gőzt.